10. 5, 4, 3, 2, 1, rajt. 200, bal 1. Itt a bal 1 és 300, jó így? Igen. Itt a bal 1 és 300. Baszd meg, hogy csúszik. Itt a 300 és jobb 1 a vége. Itt a jobb 1, majd 50. Kurvára csúszik, baszki. 2-re van fújva. Itt az 50, majd bal 1 hosszú, ez bal 1 hosszú és 100. Itt ez bal 1 hosszú és 100. Itt a 100 és jobb 2 vége, poros, abból sima bal. Jobb 2 vége, poros. Itt a vége poros, ebből sima bal és 100. Bal 2 sodor az eleje és hosszú nagyon. Itt a bal 2 sodor az eleje és hosszú nagyon, majd 50-nel megyünk ki. Itt sodor, itt sodor és nagyon hosszú, majd 50. Jó így? Igen. Sima jobbból, sima bal és jobb 2 föl. Itt a sima jobb, ebből sima bal, ne vedd el. Itt vedd el a jobb 2 fölbe egy kicsit. Jó, itt a jobb 2 föl, majd 50, jobb 3. Itt a jobb 3, majd 50, bal 6 föl. Itt az 50-ed és bal 6 föl. Itt a bal 6 föl. Ez a bal 6 föl. Rassival, nem? És sima jobb hosszú, bukkan, majd 20. Itt a sima jobb hosszú, bukkan. Innen 20 és bal 3. Ott a bal 3. Ez az. És 20, megint bal 3. És 50 le. 50 le. Ez az. Bal 2 és sima jobb. Itt a bal 2. Ez a bal 2. És sima jobb, majd 50. Itt a sima jobb, majd 50. És jobb 3 patkából bal 3. Jobb 3 patkából bal 3. És jobb 2. Itt a jobb 2 és bal 2. Ez mi? Bal 2. És jobb 3. Itt a jobb 3. És jobb 2. És bal 3. És jobb 4 patka, abból bal 3. Jobb 4 patka, ez az, és bal 3. Itt a bal 3, majd jobb 2 patka. 20 sima bal. Bemegyünk az erdőbe, ott a sima bal. És 50-re bal 5 a táblánál. Itt a bal 5. Ez a bal 5. 150 le. A vége jobb 2 patka. Jól mondom? Igen, csak én nagyon nem tudom, mit csinálok. Nyugodjál meg, itt a jobb 2 patka, majd 50 sima jobb hosszú. Nagyon jól mész. Ez sima jobb hosszú és 100, toljad, toljad. Sima jobb hosszú. És jobb 3 gumi. Itt a jobb 3 gumi. És 100. Sima jobból, sima bal, ne vedd el. És 100 bal 2 a táblánál, majd a végén, ne vedd még el. Toljad még, Ákos. Megáll az. És 200 rajta. Itt a 200 és sima bal. Ott a sima bal és jobb egy hosszúból sima bal. Figyelj, ott a jobb egy hosszú, nagyon hosszú. Mehet szerintem nyugodtan. És sima bal, itt a sima bal, majd 50-re megint sima bal, és sima jobb. És 50-re jobb egy gumi lesz majd ott fönt, menjél még. Ott a jobb egy gumi szembe, majd menjél még. Ott a jobb egy gumi szembe. És 200 rajta. Vállalós. Ez az, gázzal, és 200, majd bal 1. Ne féljél tőle, és 100. Aztán sima jobb, ott a sima jobb, és 50-re sima jobban cél. Told át végig. Told át. És cél, ott a stop. De nagyon szarul jöttünk. Subaruval szerintem jobbat jöttünk. Nem bízol bennem. És be fogom mondani a fékutakat. Az meg nem tudom, mit csináltam. Kurvára nem voltam itt. Lassabban jöttem, mint a Subaruban. Right, into left over crest cut and 3 right. Straight 50, long. 10. 5, 4, 3, 2, 1. 300 és sima bal. Ott a sima bal. Ez sima bal, majd 50-re megint sima bal és 100. Itt a 100, aztán jobb 1, ott az jobb 1 és 100. Itt a jobb 1. Mi a faszért veszek ekkora féktávot?
sima jobb a vége, és 50 bal 2 gumi, az ott bal 2 gumi, hosszú, ne félj tőle. És 100 sima bal, ott a sima bal, majd 50 sima jobb, és 100, sima jobb, és 100, sima jobb, és bal 1, toljad, itt a bal 1, és sima bal, itt a sima bal, sima jobb, és 150, vége jobb 2 ott szembe, az jobb 2, menjél még, és 50, ez jobb 2 hosszú, egyébként, és 50 sima jobb bukkal és sima bal, ott a sima jobb bukkal és sima bal, told át, és 50 bal 2 gumi, toljad, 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 elfér, itt a bal 2 gumi, és 50 bal 1. A fasz csinálom. Megyünk fölfelé, itt a bal 1, bal 1, és aztán 50 bal 2 patka, ez bal 2 patka, és 150 jobb föl, elfér, itt a jobb 5, és 50-nel megyünk ki belőle, ez a jobb 5, másodikban jó az gázzal, nem? És 50 sima jobb és bal 4, ez sima jobb, és ott az bal 4, ebből jobb 4. Itt a jobb 4, ne vedd el, ne csinál semmit, és bal 4, és jobb 3, ez így jó Ákos nagyon, itt a jobb 3, és bal 23 rajta, menjél, ne vedd el. Itt a bal 23, és jobb 3-ból bal 2, ez az. És jobb 3 megint, itt a bal 2. És itt a jobb 3, és ebből bal 3, és 50. És bal 2 patkából jobb 2, ez bal 2 patka, ebből jobb 2. Itt a jobb 2, és 50 jobb 3, ez így jó. Itt a jobb 3. És 20 jobb 2 patka, itt a jobb 2 patka, majd 50. És sima bal bukkal le, és 50 le. És jobb 5 le, itt a jobb 5 le. Ez az. És bal 3, ott a bal 3. Harmadikban jó gázzal. Hagyj úszon Ákos. És 20 bal 3 megint. És sima jobb és sima bal. Sima jobb és sima bal. És 50 jobb 2, a vége sodor szar. Keresünk valami nyomot. Ez a jobb 2, a végére figyelj oda. Keres valami nyomot. És 150-nel megyünk ki. És gáz 150. Sima jobb és sima bal, a vége poros, az eleje poros a sima balnak. A sima bal eleje poros, de hosszú. Mehetsz, és 150. Itt a 150 és sima jobb, majd 50 sima bal. Gázzal Ákos. Ne félj tőle, ott a sima bal. Told át, és 150 a lassító. Menjél, elfér. Ott a lassító. Padló. És 100, jobb 1. Rúgd át neki Ákos, negyedikbe, próbáld meg. 100 van utána. Menjél, elfér. És 100 a cél. Ákos, ne félj.